Üdvözlöm a kedves nézőket, Egei Szilárd vagyok. A következő rövid film során jobban megismerkedhetnek Kossuth Lajos életével, munkásságával, azzal, hogy mi mindent tett a hazáért a 48-as szabadságharc alatt és azután is. Továbbá szó lesz még a turini százak hazafias cselekedetéről is. Hadd mutassam be önöknek Reznák Erzsébetet, a Ceglédi Kossuth Múzeum igazgatónőjét, aki rengeteget tud erről a témáról, és szívesen mondana nekünk néhány szót róla. Köszöntöm én is a kedves nézőket, és nagyon nehéz kérdést tett fel nekem, amikor arra kért, hogy röviden beszéljek Kossuth Lajosról, hiszen én azt tapasztalom, hogy Kossuthról nem lehet röviden beszélni, hiszen gondolj el, hogy 92 évet élt. Ez gyakorlatilag egy évszázad. És ő nem csak egy ember volt a sok közül, hanem olyan ember, akinek fontos, komoly része volt a történelem befolyásolásában. Nem csak a magyar történelmet, nyugodtan mondhatjuk, az egész európai történelmet befolyásolta. De hát azért a néhány fontos adatot, ami hozzátartozik egy ember életéhez, valóban el lehet mondani. Márpedig ez úgy kezdődik, hogy Kossuth Lajos 1802. szeptember 19-én született Monok községben, amely a mai Borcsona-Baúj-Zemplénben van. Eredeti foglalkozása egyébként ügyvéd volt, ott kezdte a pályafutását Sátoraljaújhelyen, és onnan ment az első országgyűlésben, már úgy értem az első országgyűlést, ahol ő szónokként, pontosabban képviselőként részt vett. Így kezdődött a politikai pályafutása, amely az országgyűlési tudósításokkal folytatódott, amiről azóta azt mondjuk, hogy a magyar sajtótörténet egyik fontos dokumentuma. Aztán költözött Pestre, ahol folytatta a törvényhatósági tudósításokkal, és aztán így került a politika látószögébe, ahogy akkoriban mondták egyébként. Pontosan újságírói tevékenysége miatt tartóztatták le, és ítélték börtönre, ahonnan kiszabadulva nyugodtan mondhatjuk, hogy 1841-re az ország legnépszerűbb politikusa lett. Az ő nevéhez fűződik a Pesti Hírlap megalapítása, amely szintén nagyon fontos dokumentum a magyar történelemben, és aztán 1847-től, ez is egy fontos dátum, Pest megye országgyűlési képviselőjeként a pozsonyi országgyűlés vezér alakja lett. Azt hiszem mondhatjuk, hogy életének csúcspontja 1848-49, vagyis a magyar forradalom és szabadságharc ideje. Ő volt a magyar történelem első pénzügyminisztere. Ő dolgozott ki először költségvetést, ő adott ki először magyar papírpénzt, és igazából, ami az ő nagyságát jelenti, ami miatt őt a magyar történelem meghatározó egyéniségei között tartjuk számon, az is 48-hoz kötődik, hiszen a jobbágyfelszabadítás, ez kifejezetten az ő érdeme. Sikeresen megérkeztünk a Kossuth szoborhoz. Kérdezném Reznák Erzsébetet, hogy miért ilyen különleges Kossuth és Ceglét kapcsolata? Egy dátumot kell mondanom, 1848. szeptember 24-e, ez az Alföldi Toborzó út kezdete, Kossuth ceglédi beszédének az évfordulója. Azt is mondhatjuk, hogy itt dőlt el akkor, hogy Magyarországon lesz szabadságharc, és ez többek között a ceglédieknek, de mindenek előtt Kossuthnak köszönhető, aki itt a városban mondta el azt a nevezetes beszédét, amiben önvédelemre szólította fel az embereket. Persze talán a ceglédiek tudják, hogy nem itt, ahol most állunk, hangzott el ez a beszéd, hanem a mai Kossuth téren, ott, ahol a Kossuth emléktábla van. Sokan kérdezik, hogy akkor miért itt van a Kossuth szobor a Szabadság téren. Hát azért, mert amikor ezt ideállították 1902-ben, akkor ez volt a város reprezentatív főtere, egyébként akkor Árpádnak nevezték.
Arra lennék kíváncsi, hogy hogyan reagált a ceglédi közönség erre a beszédre. Körülbelül összesen 1,5 órát töltött Cegléden Kossuth, ami nagyon kis idő, de lám csak erről beszélünk 160 éve. Aztán azt is a visszaemlékezésekből tudjuk, hogy mivel Kossuth nem volt egy óriás, a beszédhez gyorsan az akkori városházáról kihoztak egy asztalt, arra állították föl, és onnan mondta el ezt a sokat emlegetett szónoklatot, amiből tehát idézni szó szerint nem tudok, de a gondolataiban az volt benne, hogy jogunk van az önvédelemhez. És aztán ugyancsak a tudósítóktól maradt fönt, hogy legalább 2000 ceglédi férfi még aznap elindultak. Még egy érdekesség fűződik az úthoz, amely úgy hangzik, hogy a híres Kossuth nóta, ami egyik jelképe azt hiszem 48-nak, szóval, hogy ennek a szerzője egy ceglédi ember volt, és a végeredménye ennek a toborzó útnak 250 000 névfölkelő hatalmas szám volt, de hát nem rajtuk múlott, hogy végül, mire odaértek a kijelölt táborhelyre, a Dunántúlra, addigra az ottani népfölkelők megállították Jelasicsékat. Tehát nem volt szükség erre az első nagy népfölkelő hadseregre, de a ceglédiek azért nem tétlenkedtek, hanem tudjuk róluk, hogy üldözték. Ők is részt vettek Jelasics hadserege üldözésében. És mi mindent tett még a hazáért Amerikában? Hát azt szokták mondani a kortársak, hogy olyan népszerű volt Kossuth, hogy sokáig azt hitték az amerikaiak, hogy minden magyar olyan, mint Kossuth Lajos volt. Ami nem is a rossz propaganda, én azt gondolom. Tényleg hihetetlen, hogy fogadták Amerikában a németekhez németül, a franciákhoz franciául, az angolokhoz angolul szólt, hiszen azért ne felejtsük el, hogy ő egy zseniális szónok is volt. Sőt, azt kell mondjam, hogy nyelvzseni is volt, spanyolul, olaszul, latinul, mindenféle nyelven szót tudott érteni az emberekkel. Hát ez se kis teljesítmény, azt gondolom. Akkor most bejöttünk az állandó kiállításába a Kossuth Múzeumnak, aminek az a címe, hogy Tükörvalék, természetesen ez is egy kossuthi idézet. Tükörvalék, mely a kapott fényt visszasugárzák, így hangzik a teljes mondat. Mi mindent láthat, aki ellátogat ide a Ceglédi Múzeumban? Hát ez az állandó kiállítás úgy mondjuk, hogy egy életmű kiállítás, hiszen Kossuth életének csak rövid ideje kötődött Ceglédhez, de ebben a kiállításban igyekszünk az egész életét megmutatni. 1802-től tulajdonképpen napjainkig. És többször el szoktuk azt is mondani, nagyon büszkén, hogy ez itt az ország leggazdagabb Kossuth gyűjteménye. Tehát Kossuth Lajos használati tárgyai, bútorai, róla készült fotók, ábrázolások, kéziratai, ezek mind benne vannak a kiállításban, és sok olyan van, ami nincs benne, hiszen nem fér bele egész egyszerűen. Mesélne nekünk a Turini százakról és az azokat megelőző eseményekről? Igen, itt állunk egy különleges darab előtt. Azt a szót gondolom hallották sokan, vagy szokták emlegetni manapság, hogy hungarikum, olyasmire mondjuk ezt, ami csak Magyarországon létezik. Egyik kedves barátunk szokta mondani, hogy ez viszont egy ceglédikum, hiszen valóban egy ceglédi jelenség a Kossuth kultusz, amelynek egyik fontos fejezete volt a turini százas küldöttség. Ők vannak itt, hát értelemszerűen 100-an, pontosabban ezen a tablón 101-en vannak, hiszen a 101. maga Kossuth Lajos. 1876-ban kezdődött a történet, ami 1877. január 24-én azzal folytatódott, hogy ők 100-an, mindannyian ceglédiek, felkerekedtek és meglátogatták Kossuthot Turinban. Kossuth nem örült a látogatásnak, ez hozzátartozik a történethez, tiltakozott kézzel, lábbal, levélben, szóban, üzenetben, kérte a ceglédieket, hagyják őt békében, ő öreg ember, mert valóban 75 éves volt.
Azt is mondta, hogy ő már rég nem foglalkozik politikával. Elszokott az emberektől, már csak a kutyájával társalog. Ne késztessék őt arra, hogy politikai véleményt mondjon. Valóban 1867-ben, tehát a kiegyezés évében ő aktívan, tehát felhagyott az aktív politizálással. De a ceglédiekben olyan nagy volt az elszántság, hogy ennek ellenére, gondolják el, tél-víz idején nem kevés pénzért megszervezték az utat, és elmentek Torinóba. És amikor meglátta őket a kertkapuban, hát akkor elszállt minden ellenkezés. Hát képzeljék el ezt a jelenetet, hogy ott áll a 100 férfi, viszik magukkal a 48-as népfelkelő zászlaját, és egyszer csak megjelenik előttük egy öreg ember, akire ők úgy tekintettek, mint valami félistenre, és hát Kossuth is bizony könnyezett, amikor meglátta a 100 embert. Hogyan őrzik manapság Cegléden Kossuth emlékét az emberek? Hát erről is hosszan lehetne beszélni, próbálok néhány konkrétumot felsorolni. Hogy hazabeszéljek, itt van rögtön a Kossuth Múzeum, amelynek az állandó kiállítása Kossuthot mutatja be, de minden évben igyekszünk egy olyan kiállítást is rendezni, ami Kossuth életének kevésbé ismert részét mutatja be. Aztán itt a múzeumbaráti kör, amely ráadásul az idén arra készül, hogy ellátogat Torinóba. Itt van mellettünk ez a szobor egyébként, ahova ezeket a koszorúkat nem mi tesszük, hanem a hozzánk látogató emberek hozzák, folyamatosan hozzák, és nagyon sokan jönnek, ilyenkor például március táján az óvodásoktól a középiskolásokig sokan eljönnek. Aztán vannak Cegléden Kossuth emlékét, nevét viselő intézmények. A múzeumon kívül a gimnázium, itt nem messze tőlünk, ez most nem a reklámhelye, a Kossuth szálloda is. Étterem, vannak Kossuthtal kapcsolatos emléktáblák. Ha jól emlékszem, 7 vagy 8, köztük a saját fia emléktáblája. Aztán Kossuthról köztereket neveztek el, teret, amelyről nem is tudjuk, hogy mióta nevezik Kossuth térnek. Talán azóta, hogy Kossuth ott beszédet mondott. De a testvéréről, Kossuth Zsuzsáról is neveztek el Cegléden utcát. És hát folyamatosan adunk ki könyveket Kossuthról, amely szintén azért fontos, mert nyilván a mai fiatalok már másképpen ismerik Kossuthot, mint mi. A gimnázium minden második évben egy nagy vetélkedőn eleveníti föl a diákjai számára Kossuth emlékét. És hát vannak nagyon kedves fiatal emberek, akik meg Kossuthról forgatnak filmet, ami azt gondolom, hogy a legkorszerűbb adathordozók közé tartozik. Aztán a városban van egy kedves ismerősünk, mondhatom barátunk, akivel jól együtt lehet működni, a Békebeli cukrászda tulajdonosnője, aki Kossuth kedvence néven süteményt süt, méghozzá nagyon finom süteményt. És hát mi is azon vagyunk itt a múzeumban, hogy minden létező módon próbáljuk meg Kossuth hírét, nevét fenntartani, hiszen nekem meggyőződésem, de én elfogult vagyok, vállalom, hogy Kossuth a mai napig nagyon aktuális és nagyon népszerű ember, hiszen mondjuk egy másik apróság, 2008-ban egy kiállítást rendeztünk, ahol azt kértük az emberektől, hogy fényképezzék le az országban található Kossuth szobrokat. Körülbelül 170 köztéri szobra van Kossuthnak, és az ő nevét viseli a legmagasabb magyar kitüntetés, egyik legmagasabb kitüntetés, a Kossuth-díj. Vannak nekünk itt a városban saját Kossuth ünnepeink, január 24-e a Turini százas küldöttség ünnepe, március 20-án a ceglédi nők képviseletében megkoszorúzzuk a Kossuth szobrot, március 15-e az egyértelmű, hogy nálunk is nagy ünnep, szeptember 24-e a Kossuth beszéd évfordulója, és hát nem tudom én, a napi lapoktól elkezdve mindig találni olyan hírt, ami Kossuthtal kapcsolatos, és ezt azt hiszem örömmel tapasztalhatjuk, főleg azért, mert amikor ő meghalt,
azt mondta az akkori egyik illetékes, hogy olyan mélyre el kell temetni, hogy soha többé föl ne támadhasson. Én tapasztalom, hogy Kossuth él, hogy ilyen fennkölten fejezzem ki magam, és igenis beleépült a magyar köztudatba. Nagyon szépen köszönöm a segítségét. Remélem a nézők figyelmét is felkeltettük, akik bővebben még szeretnének tájékozódni ez ügyben, azok látogassanak el ide a Kossuth Múzeumba, vagy van Kossuthról készült honlap is.